Sziasztok! Most olyat nézzünk meg, hogy az a téma, hogy nem jelentkezik egy ideje a szeretett személyed, mit tegyél te most? Ez a címe is, ez lesz a videónak, hogy nem jelentkezik egy ideje, mit tegyek most? Tehát az első lap azt fogja megmutatni, hogy most jelenleg te hogyan éled ezt meg, hogy nem jelentkezik ő. A második az, hogy mi van a háttérben, hogy miért nem jelentkezik, szóval, hogy egyáltalán mi van a háttérben, hogy miről van itt tényleg szó. A harmadik az, hogy milyen akadályok vannak. A negyedik, hogyha legyőzöd ezt az akadályt, vagy esetleg ő, majd kiderül, hogy melyik őtöknek kellene ezzel, vagy van ezzel dolga, akkor hogyan alakulhat a jövőtök, a közös jövőtök, vagy a te jövőd. És az ötödik lap pedig azt mutatja meg, hogyha nem tudjátok ezt az akadályt legyőzni, vagy te, vagy ő, vagy egyikőtök sem, akkor hogyan alakul a jövő. És akkor megnézzük, hogy ha nem jelentkezik, akkor mi van most. Hát akkor a remete lapja jött ki, az azt jelenti, hogy akkor te befelé fordultál, magadba zuhantál, próbálod összeszedni magadat, próbálod valahogy túlélni ezeket az időszakokat, keresed a fényt az életedben, próbálod azokat a dolgokat időnként visszaidézni, amit együtt csináltatok, de olyan, minthogyha itt lenne, minthogyha ez itt egy ilyen, a hétfejű sárkány lenne itt, nekem most ezt látom belőle. Tehát, minthogyha a te gondolataidban időről időre megjelenne az a szörny, aki nem engedi, aki ott elállja az utat a fénynek a betöréséhez. És egészen úgy tűnik nekem, hogy minthogyha az, hogy nem jelentkezik egy ideje a szeretett személyed, az te ilyen, pajzsként használod, hogy most neked ne kelljen valamilyen mást megtenni, valami más dolgot, és hogy te újra és újra bele tudjál süppedni ebbe a saját kis önsajnálatodba, hogy mert mi történt, és hogy mert miért nem. Pedig látszik, hogy ott van a fény, elindulhatnál, de nem biztos, hogy megteszed. Na megnézzük, hogy mi van a háttérben, mi az, amit tudhatnánk. A lezárás lapja jött ki, itt a botok 4-es a lezárást jelenti. Bizonyos esetekben ez konkrétan azt jelenti, hogy azért nem jelentkezik a másik személy, mert ő úgy gondolja, hogy ennek a kapcsolatnak köztetek vége, úgy gondolja, hogy ő nem akar már tőle többet, és az is lehetséges, hogy más esetben, hogy ő bizony más dolgait akarja lezárni. Vagy lehetséges az is, hogy ő magában akarja azokat a nyílt sebeit, amelyeket te a veled való kapcsolata létrehozott, kialakított, ezeket akarja ő lezárni, és ezeket akarja ő feldolgozni, és arra vár. De majd mindjárt kiderül az akadályoknál, hogy tulajdonképpen melyik verzióról van itt szó, vagy esetleg megtudjuk-e. Hát a kicsapongás lapja jött, a Kejhek hetese. Úgy gondolom, hogy akinek ez szól, ebben az esetben az a személy, akire ti vártok, aki nem jelentkezik már egy ideje, akivel kapcsolatosan nem tudjátok, hogy mit kellene tennie, itt azt mutatják a lapok, hogy őre nem is érdemes várni, mert ő nem egy tiszta személy,
legalábbis irányatokban nem biztos, hogy vannak tiszta érzései, hogy egyáltalán vannak érzései. Ha vannak is, akkor azok nem biztos, hogy tiszták. Lehet, hogy sok esetben csak a testi vágyai voltak azok, amelyek felétek hajtotta őt, és, és sok esetben ezt kellett megtapasztalni. Bizony van olyan, például találkoztam olyannal már az életben, hogy valaki mondjuk 20 éve, vagy 25 éve már egy házasságban volt, és akkor érkezett az életébe egy nagy szerelem, tényleg egy olyan valaki, akiről azt gondolta, hogy hát aztán ő lesz a nagy ő, és tényleg, és eltelt néhány hónap, közben aki házasságban volt, az fel is bontotta, tehát kilépett a kapcsolatából, és aztán ezt követően néhány hónap múlva pedig a másik személy, aki bejött ide ebbe a házasságba, ő is lelépett, mert kiderült, hogy ő valójában tulajdonképpen csak egy lehetőséget ragadott meg, viszont annak, aki lezárta az életét, aki kilépett a házasságából, a kapcsolatából, a hosszú-hosszú kapcsolatából, hát ő neki ez nem csak ennyit jelenthet, hanem sokkal többet. Na, ha ilyen szituációban, akkor nagyon érdemes elgondolkodni, hogy miért jön ilyenkor ez a személy. Mi az, amit ő csinál, és itt a megoldás már így a kicsapongó személlyel szemben, hogy ráébredni arra, hogy miért jött ő. Mert például így egy ilyen hosszú kapcsolat lezárását eredményező esetben van olyan, hogy ez a harmadik személy azért jön az életbe, mert ő az, aki megadja a végső lendületet ahhoz, hogy végre az a kapcsolat befejeződjön, amelynek be kellett volna már régen fejeződnie, de mindenféle okokra hivatkozva nem történt meg. És akkor jön egy ilyen személy, aki meg mindent visz, és akkor emiatt lezárulnak a kapcsolatok. Neki ez a feladata. Ennek a személynek ez a feladata, hogy azt a kapcsolatot, vagyis azt a személyt, aki ebből a kapcsolatból ki kell lépnie, neki segítenie kell, és ebben. És utána tovább kell mennie. Tudom, hogy ilyenkor ezt nagyon nehéz elfogadni, de ez lenne a tovább lépésnek a kulcsa, és ha ez megtörténne, akkor megnézzük, hogy hogyan alakulna. Hát akkor úgy alakulna, hogy akkor jönne helyette más. Jönne helyette egy olyan, méghozzá elég gyorsan, hogy jönne helyette egy olyan személy, aki hát legalábbis a tüzét, a szenvedélyét hozná nektek, hogyha ezen a kicsapongás valakin túl tudnátok lépni, jönne helyette más valaki. És ha nem, akkor megnézzük, hogy akkor mi van. Akkor is egyfajta gyógyulást hozna. Mind a kettő lap tulajdonképpen jó, ha túlléptek rajta az egészen, ha nem. Tehát, tulajdonképpen az egyik esetben azt mondja, hogy mély, belső szintű gyógyulás, amiért a remetet vizsgálja saját magát. A másik esetben pedig egy felszínes gyógyulást hoz a botok lovagja, de lehet, hogy a botok lovagján keresztül is gyógyul a lélek, aki mondjuk ti vagytok itt jelen esetben, akivel megtörtént ez a kicsapongó személy jel való kapcsolat, aki hátra hagyott benneteket, és lezárást akar elérni. De mondom, itt ennek a jelenlegi szituációnak tulajdonképpen az lenne az egész értelme,
hogy magatokra nézve megállapítsátok, hogy mit ilyen változást hozott ő az életetekben, mi volt az valódi ok például amiatt, vagyis annak, hogy lezártatok egy ilyen, akár egy hosszabb kapcsolatot, annak voltak már előzményei. Gyakran van olyan, hogy nem vesszük észre, hogy de már nagyon terhes, már nagyon gyakran, sokszor megalázkodik az egyik fél a másiknak, vagy nem megalázkodik, hanem úgy csinálja, hogy a békesség kedvéért, hogy nem mutatja ki, hogy ő mit szeretne, nem mondja ki, hogy ő mit szeretne. Az is van, hogy gyakran, hogy nem is mondja el egy idő után. És ezt például egy ilyen lezárást megelőző időszakokban már ilyen visszaszurkálósan már szokta mutatni a kapcsolat dinamikája, hogy itt már problémák vannak, de nem akarjuk észrevenni. Őszintén szólva legtöbbször ilyen esetben a másik fél, aki ott marad a hosszú kapcsolatból, az nem érti, hogy mi történik vele, mert nem figyel erre, ezekre az apró jelekre. És egy ilyen kapcsolat lezárásnál ezt a tanulságot, ezt a ráébredést meg kell csinálni ahhoz, hogy tovább lehessen menni, hogy tovább lehessen gyógyultan haladni, és találni valaki olyat, akivel az élet hátra lévő részét közösen együtt le lehet élni, és erről beszélnek itt a lapok. Így is úgy is előbb-utóbb eljutsz oda, csak nem mindegy, hogy mondjuk mennyi idő alatt. Hát lehet, hogy fel tudod dolgozni egy fél év alatt, egy év alatt, vagy lehet, hogy 5-10 évig még síratod ezt az egészet, és mire ráébredsz, hogy ez teljesen értelmetlen, addigra pedig már elment az élet melletted. És itt most én úgy gondolom, hogy ennek a vetésnek, ennek a kirakásnak pont ez volt a lényege, hogy ezen gondolkodjál, kérlek, hogy még mielőtt elmegy melletted az élet, akkor gondold át. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, ha megírod, hogy ez hogy tetszett neked, vagy te ezzel kapcsolatosan mit gondolsz, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!